És kezdődik a heti tévé reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége nem az Operaház fantomja, hanem az Operaház operaénekese, főkántor, író, gondolkodó, és természetesen stúdiónknak is. Amikor kezdtük, arra kértük, hogy legyen a hangja, és hiszik vagy nem hiszik, pedig nem szoktam pénzről beszélni, nem azt kérdezte, hogy mennyi pénzünk van, hanem azt mondta, hogy jövök. Nógrádi Gergely, dr. Nógrádi Gergely főkántor. Jó reggelt! Szép jó reggelt kívánok! A 27. Zsidó Nyári Fesztiválban a Mazsihisz szervezésében, de az a baj, hogy én nagyon szeretnék arról beszélni, de láttam egy oratóriumot. És azóta éjjel-nappal újból és újból belehallgatok. Felháborító. Az oratórium szövegszerzője föl van tüntetve, hogy ön és elődei. Hogy gyakorolt annyi kritikát, hogy nem írta át, ragaszkodott az eredeti szöveghez. Tehát semmi muzulmán, meg keresztény, meg egyéb elcsapás nincs, hanem az eredeti szöveg a Tönákból, a Talmudból, a szent tudományokból. Ugyan helyére tette, kellőképpen összekötötte, a hangoknak megfelelő, de mi ez a tisztelet? Ez szokatlan napjainkban. Fel sem merült, Péter, hogy más legyen. Tehát elővettem a szent könyveinket, és gyakorlatilag szerkesztettem egy szövegkönyvet ehhez az oratóriumhoz, amihez Testernel írta a zenét, és hát rengetegen dolgoztak rajta. Zenekari tagok, kórus, ugye a Bálintház kórusa, a Sabbatszongos Masa Tamás, a szólisták, ugye Klenyudét, hosszú lenne fel, nem akarok senkit kihagyni, Masanika. Tehát mindenkit itt-ott látunk, Dési Tomi, aki úgy szintén egy kántor, tehát van itt ez is, az is 120. Ő volt az izsákunk, és ideális izsák és Masa volt. Tamás, aki a narrátor, és a felesége, aki egy kiváló operaénekes, de másba is. Így van. Szóval Fekete Laci. Hogy sikerül a Dohány utcai főkántor, a Frankel főkántor, doktorkántorát összehozni egy ilyen eseményre? Hát említsük meg a Sip utcát, a Mazsihiszt, a BZH-t, Paszternák Tamást és a teljes vezetőséget, akik mögé álltak ennek a projektnek anyagilag, hiszen ez nem egy olcsó történet, itt azért körülbelül 45-50 ember van színpadon. Most privát leszek és undorító. Igen. Hány előadást fog ez megérni? Hát ez az. Nagyon szeretnénk, hogyha megérne, de ez is a jó indulaton és mert a ez financiális... Amerikába, Izraelbe, talán még Kínába is Broadway szinten menne a tartalom miatt. Mi megelégednénk Pápával, Nagykanizsával, Komárommal és a többi. Doktor úr, ön egy kis hitű. Én szerintem a mai Magyarországon én az egyik legnagyobb hitű ember vagyok. Na de hát ilyen még nem volt. Nem, így van. Én bízom benne, vannak... Kortárs, oratórium. Én örülök, hogy ennyire lelkes vagy, és ennyire tetszik nekem mert az én egy büszke magyar oratórium. zsidó vagyok, és kellemes. És mint hogyha a zeneszerző úgy válogatta volna, vagy valaki össze a szereplőket, hogy pont az ő hangneméhez. Tehát akkor, amikor egy operaénekesnő elkezdi énekelni, aki mást is szokott énekelni. Gábor Ódriról van ugye szó, igen, aki a mennyei hang. Hát nem a Frankelnek, a Rumbaknak a képzeletbeli csillárai remektek. Igen. Ezért jutott eszembe az Operaház fantomja. Igen, Péter, én bízom benne, nagyon őszinte vagyok hozzá, hogy egyszer majd ez az oratórium a helyére kerül. Tehát de nem amikor én már meghaltam, hogy én hogy láthassam egy komoly helyen. Péter, most tárgyalunk ezekről, és bízunk benne, hogy anyagilag mögé állnak támogatók, legelőször is ugye a Budapesti Zsidó Hitközség, a Mazsihisz, és én azt gondolom, hogy ezt vinni kellene nem pusztán a művészi értékei miatt, vagy a kulturális értékei miatt, ez nem is volna elegáns, ha én dicsérném a saját művünket, hanem az üzenet miatt, amit ez közvetít. Hát ezt az Erkel Színházban, amelyik most egy musical színház lett,
be kéne, hogy mutassa ezt. Nem vagyok benne biztos, hogy Szente Vajk olyan darabokkal foglalkozik, amiből legalább 80 előadás vagy 100 előadás nem megy le. Én azt hiszem, ebből azért nem menne le, de ettől még nagyon fontos fokmérője az, hogy neked tetszik. Tehát a minőségének nekem ez fontos, hogy neked tetszik. Fontos, hogy a visszajelzések, nem csak a tiéd, sok-sok emberi nézőki, hallgatóki. Most én elárulom, hogy barátaimat meghívtam. A lakásom elég érdekes volt, mert egyszerre 12 különböző felekezetű embereket én nem szoktam odazsúgyítani, mert én idegen templomokba nem igazán járok, néha a sajátjaimba sem, és azt mondták, hogy Péter, minek utána ez a makorodból, az alapból jön, ez mindenki számára fogyasztható. Így van. És hát hogy a 12 egyházi személy azt mondja, hogy ez a történet, az egész, ez egy léleképítő, bizony, kvázi egy országépítő, mert a tanulságaiból létrejöhet egy általam nagyon jó kifejezés, vélt kifejezés, mert én vélem csak, a jól államiság. Péter, a Tóra egyik legfontosabb, ha nem a legfontosabb sztoria, ha lehetek ennyire profán. Tehát egyszerűen annyira fontos az üzenete, az önfeláldozás, a hit, ami ma deficit. Ugye? Hitdeficit, önfeláldozás deficit, ugye mindenki önző megy a maga érdekei szerint. Itt pedig van egy apa, aki feláldozna a fiát, mert a teremtőnek mutatni akar, a fia pedig fejet hajt, és közben ott vannak a hölgyek, ugye? A tórai szakaszokban a hölgyek egy picit háttérben vannak, a mi oratóriumban elől Én már vannak. meg is szerveztem, mert időnk az sajnos kevés van. A következő ajánlataim vannak. Bemutató Erkel Színház, fővédnök, a magyar állam miniszterelnöke, hisz ő a jó állam híve, az összes egyház vezetők meghívva és élőbe közvetíteni, mert az nem 800 előadás, hanem annál sokkal több, az összes iskolának, az összes televízióállomásnak. Tudod, mit mondanak erre nálunk? Tudod, mit mondanak erre mi felénk? Az, hogy omén be omén. Hajrá! Mi pihale Elohim. Hogy így is legyen, és az örökkévaló szóljon orcádból. Na, és akkor ugorjunk vissza a 27. zsidó nyári fesztiválhoz, aminek nekem mindig, elnézést kérek, dr. Vadasvera jut eszembe, és Zoltai Gusztáv, aki az elején már ebbe benne voltak, és azóta az utódok, de főleg a művészek, mert a művészek azok majdnem ugyanazok, nagyon nagy dolgot tesznek le. Mennyire érzed te fönn a színpadon, hogy ki a közönség? Azért mondom a színpadon, mert vannak olyan előadásaid, amikor, mit tudom én, egy szegedi kulturális intézménybe adsz elő, akkor te a 25. század opera énekese vagy, annyira előre mész, mert akkor te nem csak énekelsz, hanem te át is adod nekik. Tehát azt nem mondom, hogy táncolsz, de ha a hangosítással baj van, az arcodról tudni lehet, hogy mi történik. Nem tudnék különbséget tenni közönség és közönség között. Szóval Taktaharkányban pont ugyanazt érzem, mint Miamiban. Azt kell mondanom, hogy ha jól sikerül egy előadás, jól megy, szeretnek, érzem, hogy vevők arra, amit adok, és befogadók, akkor mindig mit fogsz adni Taktaharkányba, vagy majd természetesen a Carnegie Hallba, mert botrány lenne, hogyha oda nem vinnéd el a 27. nyári zsidó fesztivál rád vonatkozó részeit. Mi lesz ez idén? Hol kezdesz? Budapesten, ugye ez a kérdés, hogy most Budapesten mi lesz, mert sok fesztiválon fellépek, de most a budapestiről beszélünk. A 27. zsidó kulturális fesztiválról. Amiben én érintett vagyok, arról tudok igaziból beszélni. Az egyik a szeptember 8-án a Klezmerésszel és Janicsák Vecával a Hegedűs Gyula utcában, ez egy hétfői nap, este 7 órakor. Ez egy nagyon klassz zsinagóga. Az egy nagyon klassz zsinagóga, és évek óta befogadó zsinagógaként programoknak ad helyet a fesztivál keretein belül. A másik pedig, hát az pedig egy különös nagy dobás, mert sok-sok évtized után zöld utat kapott egy kántorkoncert, ráadásul egy szimfonikus zenekarral. Úgyhogy itt két hölgy nevét mindenképpen meg kell említenem. Az egyik Deák Andrea, aki évek óta is tápolja ezt a programsorozatot. Akinek kérem, hogy ma imádkozzanak az egészségéért, mert ez nagyon fontos, és komoly munkát végzett.
reményeim szerint holnap megengedő, hogy meglátogassam egy vidéki városban, ahol most van, és az Andi fantasztikus munkát végzett, és idén pedig ő teszi gyakorlatilag lehetővé azt, hogy kántorok a Dohány zsinagógában egy hatalmas koncertet adjanak, a másik pedig, akinek a nevét meg kell említenem, Székelyhidi Hajnal. Aki ma itt kellett volna, hogy legyen, de egyéb elfoglaltsága miatt most nem. Ezért igyekeztem én gyorsan felkészülni, és bár pótolhatatlan hagyni, de pótolni valamiféleképp őt. Ez pedig egy nagy koncert, amire ő idézőjelben rágyúrt, edzett éveken keresztül az újpesti szimfonikus koncertekkel. Tehát akkor kántor koncert, és lesznek hímnemű és nőnemű kántorok is? Bizony, ez egy különlegesség. Hát ez nyilván... Mit szól ehhez a Dohány utcai országos főrabbi? Erről Frölich Róbertet kell majd megkérdezni, hogy mit szól, de azt gondolom, hogy a Robi fantasztikus... Képlékeny. Ha te ezt így nevezed, akkor maradjunk ennél a jelzőnél. Én azt gondolom, hogy inkább hihetetlen befogadó és széles látókörű, tehát nem egy szemellenzős rabbi. Ja, hát az orgonát se és azért legyünk őszinték, ez egy fesztivál helyzet, tehát egy fesztivál helyzetben a Dohány zsinagóga a szakralitása mellett egy koncerthelyszín. Hát jól néznénk ki, ha egy és a nagy ünnepek időpontja is ki vannak függesztve, tóraszekrény letakarva. Így van. Úgyhogy... Hadd mondjak még két szót erről a koncertről, mert nagyon fontos, tehát a MÁV szimfonikusok jönnek, kísérik a kántorokat, bizony. Mester Dávid lesz a karmester, és akik föllépnek, Chaim Stern jön, egy fiatal kántor Kanadából, Torontóból. Mert volt egy másik Stern is, igen, Chaim Stern. Hát volt egy nagy Stern, szegény, őt nemrég vesztettük el, Mose Stern. Csodálatos kántor volt, talán az évszázad top 3 kántorában, a 20. évszázad top 3 kántorában az egyik, de Chaim Stern is lehet a 21. század top 3 kántorának az egyike, ezt meg kell majd hallgatni, mert rendkívül tehetséges. Jön Fekete László, a Dohány zsinagóga főkántora, jön Zucker Immanuel, a Bethlen zsinagóga főkántora, jön Ráb Gábor. A testvére is kántor, és édesapja rabbi volt. Azt nem tudtam, hogy a testvére is kántor az Iminek? Igen. Ezt nem tudtam. És a papáját tudtam. A papája nem kántor volt, de azt tudom, hogy rabbi volt. Szobatársam nekem, amikor én is annak készültem. Helyzeti előnyben vagy, de ezért ezt tudtam. Azt, hogy a tesója is, én ezt nem tudtam, meg kell egyszer hívni őt is kántorkoncertre, ha így van. És Ráb Gábor kántorhallgató, és a hölgyek, Klein Judit, aki szerintem Európa, ha nem első, de top 3 jiddis énekesnőjében benne van, szóval fantasztikusan csinálja, és kurzusvezetője is. De neki van egy testvére is. Hát van persze, csak ő nem énekel, de most azt mondta, hogy ő is énekel, akkor valamikor énekeltek ketten együtt. Igen, de nem előadó művész, ha jól tudom, igen. De majd kijavít Jutka, ha nem így van, és Székelyhidi Hajnal is énekel, és Lugosi Dániel Ali, junior prima díjas klarinétművész is jön, rendkívül tehetséges, több verseny. Ilyen győztes volt, remélem, hogy senkit nem hagytam ki a fellépők közül. És a Frankerben mi történik? Oda menjenek imádkozni, és nem, a Frankerben fantasztikus programokkal készülünk. A fesztiválon is lesz programunk, Hanukakor is lesz programunk, én pedig igyekszem minél többet ott lenni. Megmondom neked őszintén, hogy ez most egy nagyon erős fesztiválidőszak lesz, mindenfelé kell utaznom, sőt, ez talán érdekelni fog téged. December 10-én Trump elnöknek énekelek Malorágóban, úgy néz ki. Úgyhogy az egy külön izgalmas, tegyük most félre a politikai beállítottságot, kinek milyen, ezt megértem. Ez tök mindegy, hogy kinek milyen békét szeretne egy béke Nobel-díjat, és csak magát a tényt mondom, hogy Orbán Viktor után szabadon ő is a béke küldetésébe, és kedvez a zsidó államnak is, és objektívan ítéli meg a dolgokat. De mi van a kedvenc? Hát te azért egy zsinagóga főkántora vagy, akik jegy nélkül ott élvezkedhetnek minden sabbatkor. Mi van a Frankerben? Igen. Szuper. Szeptemberben például elmegyünk együtt, egy sabatont csinálunk Füreden, a zsidó üdülőben, és nagyon-nagyon várjuk. Üdüljön a Jóistennel Füreden. De ez azért nem annyira üdülés már úgy szeptember közepén, hanem együtt vagyunk. Futószezon megfizetett. Nézzétek, Péter, a Frankel nyilván a rabbinak, a Rebecennek köszönhetően elsősorban, és most már a világi vezetés is teljes mértékben mögötte áll, persze eddig is így volt, de Kivovics Péter azért fantasztikus munkát végez, és ez egy családdá érett már. Én imádom az ifjúsági szervezetüket. Így van, hihetetlen munkát és energiát tesznek bele Tomiék a Bibivájóba és az utánpótlás nevelésben. Ahol a Rebecen eleve esett háj, tehát egy zsidó asszony, aki a családot azért az
magasan a férj fölött van, több minden függ tőle, például a gyerekáldás is, általában tőle is, de az, amit ott a Rebecen csinál, azt más 5 rabbi nem csinál meg. Tehát ez ugyanúgy, mint Trumphoz nem akarok hozzászólni. Én azt gondolom, hogy nem tudom, a többi Rebecent nem ismerem, a többi rabbit nem tudom, hogy mit csinál. A mi Rebecenünk fantasztikus. Nem akarlak úgy, mert időnk éppen lejáróban van, még nem jelezték, hogy menjünk tovább. Úgyhogy nem tudom, hogy Csintalan Sándor a hajótörött érzi-e, hogy keressük őt, mert eredetileg ő lett volna, és te utána következtél volna. De hát így most biztosítunk neki egy még nézettebb sávot, sok-sok ismétléssel, úgyhogy Csintalan János a valamikori médiaember, a politikai hajótörött, de aztán partra úszott, vagy fölkapaszkodott Noé bárkájára, és újból a szocialista pártot próbálja talpra állítani, feléleszteni, úgyhogy méltóztassék előkerülni, mert kinn a tanyán is azért a telefonok működnek, és 35 perces késéssel, de azért mi adásba adjuk, mert megígértük a nézőknek. Tehát több egyházi fenntartású felsőoktatási intézmény van már, és nem találtam meg idén egyetlen biztos rosszul, trányul néztem, egyházi fenntartású felsőoktatási intézményben, hogy elkezdtél megint tanítani. Kezdtél el tanítani? Nem, de Péter... Egyszer elárulod nekem, miért nem? Mert persze, de nem adásban. Mert nem valaki megkérdezte ez... tőlem, hogy el tudom-e intézni, hogy Amerikába, egy rabbi képzőbe, ahol ortodox rabbiket képeznek, meg van egy ilyen Angliába és nem csak Amerikába, hogy tudok-e valami utat hozzád, mert ők nagyon szeretnék. Hozzám? Igen. Nagyon mert kedves. ha nekik jó vagy, akkor kis hazánknak miért nem? Péter, az a helyzet, hogy esetleg megbántanék embereket, és én egy nagyon szubjektív nézőpontból mondanám el, hogy miért van az, hogy úgy volt, hogy tanítsak is. De ez meg kottából tanítasz. Nem hiszem, hogy ildomos volna itt ebbe belemenni, és nem is volna szép vége a beszélgetésünknek. Látják, ilyen egy zsidó ember, aki azt mondja, hogy ugyan Jom Kipur már mindjárt itt van, majd akkor megbánhatnám bűneimet, nem, ő senkit nem akar megsérteni, de így egy világot sértesz meg, mert nem adsz magadból annyit, de bízom benne, hogy a világhírű koncertekkel tudják, hogy egy kántorról van szó. Megbocsátják nekem. Köszönöm. Nagyon köszönöm, és feltétlenül ott leszünk a 27. Zsidó Nyári Fesztiválon, mindenhol, ahol ott vagy, és az ország több területén is. Köszönöm szépen. Az idei, ha lesz Carnegie Hall, oda most nem megyünk el, de megkérjük, hogy közvetítessük mi is utólag. Nagyon köszönjük. Egy világhírű kántort láttak és hallottak, lapozzák a könyveit is, azok is nagyon érdekesek. Továbbra is tartsanak velünk, most érkezik a híradó, és ha Isten is úgy akarja, meg a szocialista párt is, akkor Csintalan is előkerül. Tartsanak velünk!